Ezeket meg kell érteni. Na most van természetesen népművészet. Van a népművészetnek egy esztétikája. Az eddigiekkel csak azt szerettem volna szemléltetni, hogy ez nem ugyanaz, mint amilyen esztétika a magas művészettel szemben megnyilvánul. Nem az a követelményeket kell vele kapcsolatban támasztanunk, hanem egész más dolgot kell benne keresnünk. A népművészetben még ennek a három tényezőnek, a jónak, a szépnek és az igaznak a megjelenését, egymáshoz való viszonyát és arányát, harmóniáját kell felfedeznünk, amíg a magas művészetben egy sokkal elvontabb, csak a szépségesményt megvalósító esztétikumot. És ez önálló életet kezd élni. Mert a műalkotásnak az igazsága, a tiszta esztétikumot megvalósító műalkotás igazsága az egészen más, mint a népművészet igazsága. A népművészet igazsága az, amit már mondtam, hogy ráülök egy székre, és az összetörik-e alattam, vagy sem. De mondjuk a Szinyei Merse pacsirtájának a képe, vagy igazsága, az nem az, hogy azt a madarat hálóval be tudom-e fogni, vagy belecsipek a hölgynek a fenekébe és összerándul. Nem. Nem ez az igazsága. Ott egy várábrázoláson nem azt kérem számon, hogy megmondom a képet, és akkor tényleg keménye az a szikla, ugye? Hanem a műalkotásnak, mert ez egy önállósult esztétikum, van egy másik igazsága, az az esztétikai igazság. Az azon belül jön létre. A műalkotás igazság.